Akkor ezt mondta az Úr Noénak: menj be házad népével a bárkába, mert csak téged látnak igaznak e nemzedékben. A bárka Héber elnevezése ezen kívül még egyszer fordul elő a Szentírásban. Annak a hajócskának is Tébach bárka volt a neve, melybe a gyermek Mózes tették a Nílus parti sás közé. A bárka mindkét esetben a veszedelemből való megmentés eszköze. A kegyelem csodálatra méltó. Nem csak a kiválasztott tiszta párokat, hanem a tisztátalanokat is megmenti az Úr. A kegyelmi idő vége közeledik. Megmentünk Jézus Krisztus, aki a közösséget használja fel lelki fejlődésünk érdekében, a Szentlélek által formál bennünket, és életünk minden területét átvilágítja. Amikor újjászülettem, a feltámadott Krisztus bárkájába, a közösségbe helyezett el engem, és ott a helyem egészen addig, míg együtt meg nem érkezünk a túlsó partra.